Na, sziasztok gyerekek! Itt vagyunk a Hardcore első részébe. Igen. Ott van az a kicsi keresd, az a split. Remélem jól mondtam. Megillagos. Hardcore első rész, így mondtam, hogy én azt a világot fogom meggenerálni. Generálni. Most már jól mondtam? Remélem. Jó, ugye ez az első rész, megint megpróbáljuk megkeresni a templomot. És akkor megint lehet az a címe, hogy első részben templom, ugye? Aki még nem tudna, hogy miről van szó, csináltam egy videót, két videót, az elsőben találtam egy templomot, elég jó cuccok voltak benne, meg minden. És eltűnt csak úgy egyszer a eltűnt a szerver, és ennyi. Tehát, hogy úgy annak én tudtam a legjobban örülni, komolyan. Na várjál, most tényleg az alapokkal kezdjünk. Ne egyből legyen. Jó, egyet veszünk. Nem értem azokat, akik megtartják a facsákáit is. Annyira lassan üt. Valami borzasztó. Végre gamer vagyok. De amúgy így jobban is tetszik egyébként. Nem az, hogy untam a vlogot, mert azt is szeretem. Csak így a vlog, hogy na. A game, az nekem így jobb. Mert én szeretek játszani mindenhogy, kint is, itt is. És focizni is szeretek nagyon még. Kinti játékokban is szeretek részt venni, tehát sportokban is. Láttátok a házbemutatómat? Ja nem. Mert az még az előző csatornán van ugye, amit nem töröltem le. Hogy ne okozzak csalódást, mert akkor nem tudom, 10 embernek 10. Nem sok, de azért mégis, na. Azért az is több a semminél, nem? Aki nulla feliratkozóval jó, azokat sem bántom, mert van olyan jó videós, aki nulla feliratkozó. És én sem iratkozok rá fel, de az egyszerűen úgy nem annyira köt le. Tehát én is ilyen vagyok. Jó, leköt, persze, de így néznéd, és akkor így hoppá, ennél vannak sokkal jobb videósok. Tehát már így az emberek így mennek. Mondjuk ott van a nagy videós, akkor inkább azt nézik, hogy nehogy már ez még új. Aztán a nagy videós berak a videójába. Mármint nem fikázósan, nem is hanem így, hogy így és jó videós szerinte. Akkor majd jönnek majd a feliratkozók, nem hogy az így. Ez így megy most mostanság. Jó, nem mindig. Nem mindig, de hát azért sok ilyen van, nem mindig. Adjuk ezt a témát, az a lényeg, hogy most ezt a malacot meg akarom művelni. Persze lesznek ezen a csatornán is vlogok, csak nem annyi, mint game. Azaz játék. De még nem tudom, mi az a game, azaz azt jelenti, hogy játék. Na végre! Gyorsan öljük meg, jó? Esküszöm. És még csak 4 percnél járunk, mit izgattok? Még van akkor jó, bőven 10 percünk. Nem? Nem kell 5 percesnek lenni a videónak. Ez nem videó, mi 2 perc, 5 perc jó, bejelentőleg még az is jó. 5 perc, vagy 2 perc. De game-nek 4 perc, dehogy jó az.
Keressünk meg akkor a templomot. Ugye sivatagban vagyunk. Itt szoktak lenni templomok. Hogyha még valaki ilyen nem nagyon játszott Minecraft-tal. Aptoid egyébként ingyen le lehet tölteni, majd lesz arról is videó. Nem a Playerházban azt kell beírni, hanem a Google-be, de ez majd külön videó, az most nem téma. És akkor majd akkor letörlöm az update-ét, és akkor újra töltöm egy videóban. Ne oda! Jó. Haha, majdnem beleestem, bakker. Na, hát az nem lenne jó. Első részben templom lesz a cím, ugye? Ugye megvan a templom. Ja, mielőtt még rálépnék. Mennyi? Három emerád. Szerintem most mindent elviszek. Hát húst. Hát hogyha majd elfogy a kajám. Az nem. Hát ennyi. Emerádom, az már van csomó. Azt már előre tudjuk, ugye? Annak mondta, hogy az előzőben volt ilyen gyémánt. Gyémánt. Lónak a... Ez nem kell. Jó. Homok minek? Van már az úgyis elég. Na, ez is jó menet. Arany. Arany. Az is kell végül is, nem árt. Az a baj, hogy külön van direkt, hogy nehéz legyen videóba kiszedni. Tudja, azért csinálta ezt. Nem tudom ki. Mindegy. Mojang. Ugye ez nem Notch. Ez Mojang már. Ugye telefonon. Ott egy könyv. Kell. Jó. Jó, megcsináltuk. Csak azt nem tudom most, hogy hol jöttem fel. Aha. Megvan már. Jó. Tudom, hogy ez szar nektek így, meg nem látszik semmi most a facecamben, ugye 5 részenként lesz. Patetám. Ahol mindjárt itt az éjszaka, bakker. Szerintem a videó is mindjárt itt van. Videó vége. Mert azért már mindjárt 9 perces, és nem akarok olyan hosszút. Jó, még itt 10 perc elég lesz. Rossz így egy kicsit laggol. Na milyen cuccaink vannak, nézzük meg. 5 emeráld! Azért ez egy jó kör volt. Hát gyémán nem volt, de nem baj. Nem mindig az kell. 9 perc. Hogy éjszaka legyen. Meg hogy reggel. Ó, hát hagyjad már 9 percig, én nem fogom bírni. Izé nélkül. Oké, nem látok semmit. Tehát ilyenkor van egy ilyen. És így már ti is többet láttok.
Szörny még nem jött, hála az égnek. Szerintem nem is akarok nagyon szörnyekkel találkozni. És Minecraft sorozat első részében, hát templom találásával, hát azért nem lenne jó szörnyel találkozni, valljuk be. Ezt a fát kiszedem szépen. Remélem lassan itt a reggel. Mindig ahhoz még sok kell. Hogy nem támadott még izé? Mindig lehet, messze vannak. Szerintem itt a vége a videónak, hogyha tetszett, like, és iratkozz fel, meg minden jó, hogyha jó, meg kommentelj is. Nekem igazából mindegy. Hogyha nem tetszett, akkor nem tetszett. Nem tudok mit csinálni, veled csinálj, akkor azt, amit akarsz, nekem mindegy. Nem érdekel a dislike. Na de. Ennyi is lett volna az a videó, azért ezt a követ még kiszedem. És akkor itt lesz egy kis bunker, addig, amíg nem jönnek a szörnyek. Na jó? Még nincs vége a videónak, ez még kevés hozzá. What up? Na jó. Hogyha tetszett, iratkozz fel, like, tudjátok, amit elmondtam. Na, ciao.